Igen, azt mondta, hogy másik irányba menj, és majd rossz irányba vidd rá a kutyát. Tehát, hogy onnan már sétálok így rá a szagra. Így sétálj, és onnan vidd rá a kutyát a szagra, úgyhogy rossz irányba álljon, és akkor ott hámozunk. Figyelj! Ellopta, elvitte! Ellopta, elvitte! Ellopta, elvitte, figyelj! Ellopta, elvitte! Anyád! Ellopta, elvitte! Ellopta, elvitte, igen! Álmod tedd el úgy. Bi! Menjek körbe. Hello! Nyugi, gyere! Gyere, még egy kört itt tegyél. Bi, ész! Ebből az irányból kell ismerni. Jó, oké. Ül! Bocs! Arra ment, igen. Nehezíted a dolgomat, Munci. Az, igen. Ellopta, elvitte. Maradjál már. Ellopta, elvitte. Ellopta, elvitte. Jó, ebbe, átcsatolod ebbe az irányba a szagot is, jó? Jó. Bi, ül. Ül. Ne! Ül. Fantasztikus. Ül. Bi. Oké, mehet. Keresd. Engedd ki ilyet. Bravo, Bi! Jó. Oké, abba az irányba adjam rá a hámódat, hogy a kutya magától jelzi, hogy merre van az irány. Fasság. Szép fegyelmeztem a kutyát, van meg, hogy Úgy járt, mint te? Nem, ő legalább tudott körözni.